A nyíregyházi fiúkosarasoknál a juniorok szerepeltek a legeredményesebben az elmúlt évtizedben, több alkalommal is bejutottak az országos döntőbe a korosztály képviselői. 2011-ben aranyéremmel, két évvel később pedig bronzéremmel zárták a finálét a 18 éves fiatalok. A jelenlegi szezont a kiemelt alapszakaszban kezdte a Pető Ákos által irányított együttes, amely 14 meccset követően a legtöbb győzelemmel lépett tovább. A felsőházi rájátszásban eddig 8 győzelem és 4 vereség a csapat mérlege, amellyel a második helyen állnak a tabellán Fazekas Csabáék. Mivel az első 6 gárda egyenes ágon jut az országos döntőbe, a nyíregyháziak már készülhetnek a fináléra. Az edző szerint az eredménye szereplés zálog az, hogy több játékos is képes kiemelkedő teljesítményre. Nagyon fontos szerintem a kosárlabdában, hogy legyenek egyéniségek is, ne csak szürke eminenciások. Nagyon jó megtaláltak egymással a hangot, és minden meccsen van, új vezér tud előlépni. Volt már, hogy Vaskó György hozott meccset, Fazekas Csabi, Mokánszki Máté, de tényleg volt például múltkor Fejvárban Sitku Márton volt, aki húzó ember volt, tehát nagyon jól egymás között is el tudják osztani a feladatokat. Az ellenfelekkel szemben az is előnyt jelent, hogy a játékosok közül többen is tagjai a felnőtt csapat keretének, sőt rendszeresen pályára is lépnek az NB1B-ben. Nyilván tartanak egy kicsit, hogy azért többen is ott vagyunk a felnőttben, hát nagyobb rutin tudunk szerezni ezzel, jobb meccseken tudunk ott lenni, akár ha játszunk, akár nem, ott tudunk ülni a kispadon, együtt tudunk élni a játékkal. Úgy gondolom, hogy ez hatalmas fölény, vagy nem fölény, hanem előnynek tudnám mondani. Vaskó György tavaly kulcsembere volt a kadettbajnokságban ezüstérmet szerző csapatnak. Az irányító egy korosztálya a feljebb is szeretne dobogóra állni. Nagyon elégedett vagyok a csapattal. A szezon elején volt Fazekas Csabinak egy sérülése. Azt gondolom, hogy azt is nagyon jó, mert 7 győzelemmel Csabi nélkül is nagyon jól haladtunk. És igazából hamar elértük a döntőbe jutást, így ez volt a cél. Most már a döntőben mindent meg kell tenni, hogy minél jobb helyezést érjünk el. A nyíregyháziakra még 2 meccs vár a felsőházi rájátszásban, vasárnap a Sopront fogadják, egy héttel később pedig Pécsre utaznak Pető Ákos tanítványai. A döntő rendezésére a hétvégéig lehet pályázni, a helyszínről a jövő héten dönt a szövetség.